Sziasztok! Gyakran felvetődik az a kérdés, hogy milyen gyakran is kell botoxolni vagy botoxra járni. Elég sok tényezőtől függ. Például attól, hogy mi a célunk a botoxolással. Az azért, hogy mozogjon a homlokunk, mozogjon az a terület, amit bebotoxolunk, vagy teljesen mozdulatlan legyen. Az is nagyon fontos, hogy az arcnak melyik részén botoxolunk. Ugyanis ezekre a területekre, általánosságban mondva az arc alsó részébe, felébe botoxolunk, oda kisebb dózisokat tudunk adni, oda gyakrabban kell járni. És szintén fontos az is, hogy milyen a testünk, hogy reagál a botoxra, vagyis hoz milyen az anyagcserénk, gyakran szaunázunk-e, gyakran edzünk-e, mert akkor a botox az hamarabb kimegy. Általában azt tudom mondani, hogy 3-4 hónap szükséges, 5-6 hónap az a ritkább eset, 3 hónap inkább ezeken a területeken, ahogy mondtam, hogy rövidebb ideig kell járni, és inkább az arcnak a felső részében, oda akár 4-5, esetenként 6 hónap is. Ha fontos, hogy leszokjunk, és ez fontos, azokra a mimikákra, amikre nem feltétlenül szükséges a természetes beszédhez, például az, hogy állandóan ráncolgassunk, oda a gyakoribb botoxolás szükséges néhány éven keresztül, hogy leszokjunk erről a rossz tendenciáról, rossz mimikáról. Tehát gyertek! Sziasztok!